Sok szeretettel és tisztelettel köszöntök minden megjelentet a Hősök Emléknapja alkalmából rendezett ünnepségünkön. Külön köszöntöm városunk vezetését és a Német Nemzetiségű Önkormányzat vezetőit. Ezúton köszönöm meg a Magyar Honvédség Helyőrség Támogató Parancsnokság díszőrséget adó és koszorúzó kísérő katonák közreműködését. Először énekeljük el közösen a himnuszt. A Német Nemzetiségi Vegyes Kórus és a Nosztalgia Dalkör közreműködésével. Hősök emléknapja. Az ünnep eredetét az 1917. évi 8. törvényre vezethettük vissza. Itt mondták ki először, hogy nemzetünk hősi halottainak kegyeletteljes tiszteletét megfelelő módon kifejezésre juttatni, és az utókor számára meg kell örökíteni. Ezért vagyunk ma itt, hálás szívvel. A magyar hősök emlékünnepe a szüleink és nagyszüleink előtti fáradozás előtti tisztelgés is, aminek ad az igazán értelmet, hogyha lesznek olyan nemzedékek, akik méltó módon és békés körülmények között folytatják és teljesítik be elődeik örökségét. Ezért is vesznek részt a mi gyerekeink is ezen az ünnepségen. Fogadják sok szeretettel a Német Nemzetiségi Általános Iskola 5. B-osztályának műsorát, betanító pedagógusok Mravinász Péter és Podhorszky Erzsébet. Május utolsó vasárnapja a Magyar Hősök Napja. Ilyenkor azokra a hősökre, katonákra és civilekre emlékezünk, akik Szent István óta életüket áldozták a hazáért. E napon szerte az országban megemlékeznek azokról, akik vérüket ontották, életüket kockáztatták vagy áldozták Magyarországért. A Magyar Hősök emlékünnepe szüleink és nagyszüleink küzdelmei és fáradozásai előtti tisztelgés, aminek az ad igazán értelmet, ha lesznek olyan nemzedékek, amelyek méltó módon, békés körülmények között folytatják és teljesítik majd be az elődök örökségét. Kovácsi József, hálát eltem. Hajtsunk ma fejet halottaink előtt, kik fegyverrel védték a magyar földet, kik életüket áldozták érettünk, az utolsó pillanatig még léteztünk, még akkor is, mikor minden elveszett. Mm.
nemzetünk hősi halottainak kegyelemteljes tiszteletét megfelelő módon kifejezésre kell juttatni, és az utókor számára meg kell örökíteni, mondták ki 1917-ben. Később a hősök emlékének ünnepét kiterjesztették az 1938 után elesettekre is. 2001-ben törvény erősítette meg a hagyományt az emlékezést eleinkre, akik rendületlenül álltak helyt a történelem viharában, akik példát adtak késői utódoknak. Hogy miért voltak hősök mindannyian? Mert hitük mellett mertek kiállni, az igazságért harcolni, és életüket adták, hogy a világot szebbé, jobbá tegyék. Akikről a mai nap szól, azok is hozzánk hasonló, egyszerű, hétköznapi emberként éltek, mielőtt katonák, hősök, vértanúk lettek. Nem feledkezhetünk meg történelmünk azon nagyjairól, akiknek a nevét a történelemkönyvek nem őrizték meg, akiknek a hősi önfeláldozása nélkül ma nem létezne Magyarország, és nekünk nem lenne hazánk. Hány és hány magyar szív dobogott a csatákban a magyar honért, Árpád honfoglaló vitézeitől, Szent László katonáin, a Muhi és a Mohácsi sík hősein, a 48-as honvédeken és a két világháború bakáin át az 56-os forradalom magyarjaig. Jézs Gyula, ne feledd a tért, ne feledd a tért, ahol elestek ők, a földet se feledd. Bárhol hultak el ők, fajtánk hű férfiai, az a föld szent ügy hőshely lett, mert hol tiszta ügyért, és így nem te miattad, érted is hultak el ők. Terül az bárhol a föld, rejtelmes lett terület, úgy az övék, hogy már a tiéd. Ne feledd hát a teret, hol bár a lebírt had, bár legutolsó hátvédeled ölt, míg nem feleded, nem nyugszanak ők. Nem holt, nem letiport sereget, emésztelót, vagy akárhol a sírhant. Új hont érlel a föld. Mi most békében élhetünk, amit talán észre sem veszünk. Ha éppen nincs háború, akkor virtuális világot teremtünk, ahol sajnos nap mint nap az erőszak vírusaival fertőződünk. A valódi háború valódi halottakat követel, ezért becsüljük meg a békét, és róljuk le tiszteletünket azok előtt, akik nem ismerhették meg áldásait. Elismerjük mindazon elődöket, akik a nemzetet gyarapító tetteikkel váltak hőssé, legyenek azok világszerte híresek, vagy csak szűk körben ismertek. Megemlékezünk azokról a pilisvörösvári emberekről, akik településünk fennállása alatt pilisvörösvári lakosként áldozták az életüket a hazáért, Magyarországért. Emlékezzünk az 1848-49-es szabadságharc vörösvári áldozataira, akiknek pontos számát nem ismerjük, ugyan de tudjuk, hogy a környék német ajkú községei közül Vörösvár állította ki a legtöbb nemzetőrt, szám szerint 182 főt. Gondolunk azokra a 106 ismert és névtelen vörösvárira, akik az első világháborúban estek el a frontokon. Többségük idegen földben nyugszik, jeltelen sírban vagy elhagyatott katonai temetőben. Gondolunk továbbá arra a 159 vörösvárira is, akik a második világháborúban estek el, vagy az 1956-os forradalom napjaiban kaptak halálos sebeket. Nincs hős legény, csak a csönd és a néma imád.
Kedves vörösváriak, tisztelt megemlékezők, a jobbomon látható fiatal hölgyek és urak gyakorlatilag mindent elmondtak helyettem. Nagyon szép volt a műsor, nagyon szépen köszönöm nekik, de azért egy pár mondattal én is készültem. A Magyar Hősök emléknapján azokra a magyar katonákra és civilekre emlékezünk, akik életüket adták hazánkért, de ekkor emlékezünk meg azon hőseinkről is, akik életük kockáztatása árán védték meg Magyarországot. Ez a nap magában hordozza azt az üzenetet, hogy tisztelettel és hálával tartozunk elődeinknek, azért, amiért kiharcolták nekünk, hogy szabad országban élhessünk, és szabadon emlékezhessünk. Töltekezzünk, és merítsünk erőt és bátorságot a keresztény eszmeiség mellett kiálló magyar hősök tetteiből, akik példát mutattak nekünk, pirisvörösváriaknak. Őrizzük meg emléküket, és álljunk ki magunkért és embertársainkért a kereszténység védelmében. Tisztelegjünk mindazok előtt, akik bátorságukkal, elszántságukkal, vakmerőségükkel hősiesen álltak helyt a történelmünk során, a világháborúkban, valamint forradalmaink során, megvédve ezzel nekünk is, leszármazóknak a szabadságot. Emlékezzünk azokra, akik példát mutattak cselekedeteikkel, hazaszeretetből és önfeláldozásból. Hiszem, hogy az emlékezés megtanít minket arra, hogy elutasítsuk az erőszakot, az elnyomást és az agressziót. Kedves vörösváriak, ne feledjük, nem szabad elfelednünk, elfelejtenünk. Jelenünk és jövőnk csak akkor van, és csak akkor lehet, ha visszatekintünk a múltba, megtartjuk őseink erényeit, és a hibáinkból levonjuk a tanulságot. A mai nap tekintsük vissza a múltba, hajtsunk fejet nagyapáink, dédapáink tettei előtt, és hajtsunk fejet a hőseink előtt. Köszönöm szépen, hogy eljöttek, köszönöm szépen, hogy meghallgattak, és még egyszer nagyon szépen köszönöm nektek a szép műsort. Fogadják szeretettel Szaksz László Ernő urat, német nemzetiségű önkormányzat elnökét, aki egy verset tisztelek hőseink emléke előtt. Albert Ferenc, idegen földben. Távoli mezőkön a lant már nem dalol. Bátrak kék egén bús lélek barangol, békét remélve, s nyugalmat valahol. Míg másút virult a cibere lét, s az gaz, itt hervad a virág, elhult a hős, az igaz. Áldott vérükből ma pipacs tenger fakad. Ébred álmodta hazáját, kedvesét, a reménytelenség sem szegte kedvét, midőn zord hóhér vágyta porhüvejét. Míg másút virult a cibere lét, s a gaz, itt hervadt a virág, elhult a hős, az igaz. Áldott vérükből ma pipacs tenger fakad. Patkánybőrt öltött pestis és a vérhas, égi konvoj citált rá, akár még has. Ő vártán állt, s bízott, rá ez nem hat. Míg másút virult a cibere lét, s a gaz, itt hervadt a virág, elhult a hős, az igaz. Áldott vérükből ma pipacs tenger fakad. Kíméletlen vég, az ég lángba borult, vér alvadt torkára, teste porba hult, s a haza vazallusként megnémult. Míg másút virult a cibere lét, s a gaz, itt hervadt a virág, elhult a hős, az igaz.
áldott vérükből ma pipacs tenger fakad. Ma hallgatag a sír, se kereszt, se hant, néma a vitéz a föld mélyén alant, és nem kondul felette lélekharang. Míg másút virult a cibere lét, s a gaz, itt hervadt a virág, elhult a hős, az igaz. Áldott vérükből ma pipacs tenger fakad. Köszönöm szépen. Koszorút helyeznek el dr. Felter Ádám polgármester és Szaksz László a Német Nemzetiségi Önkormányzat elnöke. A megemlékezés virágait helyezik el a tevőegyesület nevében Strack Bernadett alpolgármesterasszony, Bakos László elnök és Varga Péter képviselő, és Lérer Anita képviselő. A megemlékezés virágait helyezik el Mátrahegyi Erzsébet és Cser András képviselők. Koszorút helyez el a Vitézi Rend nevében Fogarasi Attila. Koszorút helyeznek el a Vörösvárért Közéleti Egyesület nevében Kollárs-Herrel Erzsébet elnökasszony és Szontág Nándor.
A megemlékezés virágait helyezik el a Tevőegyesület nevében Kocor Miklós és Homonai Péter.